Tehát jön a második, Budaörsi Atlétikai Klub támogatása. Besz Györgyé a szó. Jó napot kívánok, nagy tisztelettel köszöntöm én is a jelenlévőket. Ez az előterjesztés is egy újabb példanélküli dolgot céloz meg, ugyanis mindössze néhány hete 2012. február 2-án bejegyzett sportegyesületet kíván támogatni a céltartalékból. Ráadásul a javaslat szerint egy elég komoly összeggel, 4,3 millió forinttal. Én is ezt szerettem volna kérni a polgármestert, hogy mindenképpen kapjon szót Tímea, mert szeretném megkérdezni, és hogy kíváncsi vagyok arra, hogy konkrétan mit tud az Egyesületről, a vezetéséről, mit tud, ismeri az elnököt, milyen kapcsolatban van vele, tehát erről szeretnék egy kicsit bővebben hallani. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Császárné Kollár Tímeáé a szó. Köszönöm szépen. Most egy picit a bibbabot vegyétek el, János, és képviselőasszonyt azt kérem, hogy legyen célra törő. Az leszek. Az előterjesztés nem az Egyesület támogatásáról szól, az van odaírva értelemszerűen, hanem a sportolókéről. Azokiké a gyerekekéről, akiket 16 évesen egyébként elkezdtek még a BDS-e keretében edzeni, már a 19 évesek, ez 3 évvel ezelőtt történt, és kiadták az útjukat, hogy sportoljanak, ahol akarnak. Egyrészt, másrészt nem, már a bizottsági vitán is elmondtam, egyáltalán nem arról van szó, hogy itt sportegyesületeket egymással összeugrasszunk, és én ezt nagyon rossz útnak tartom. Én semmilyen tartalmú dolgot a bizottsági ülés vita alatt nem mondtam, nem is szándékozom. Lehetőséget igyekezett ez az atlétikai klub azért ilyen friss biztosítani ezeknek a már nem diákkorú sportolóknak, felnőttkorú sportolóknak, aktív itt zömmel ugye magyar bajnokokról, nemzetközi szintű sportolókról is van szó, felnőttkorú sportolóknak, valamint igen, körülbelül 10-20-30, éppen 10-ből indult, és most a 30 felé tendál, gyerekcsoportnak, akik sprint és gátszámokban edzenek a városban. Mind a 3 csoport, akiről beszélünk, budaörsi, mind a 3 csoport, akiről beszélünk, Budaörsön kezdte el, és szeretné folytatni a sporttevékenységét. Nem látom értelmét tényleg egyesületek általi vitának. Én úgy gondolom, hogy emelkedjünk ezen fölül, és a gyermekeknek és a sportolóknak az érdekeit nézzük. Azért kértem a támogatást ennek az egyesületnek, hogy ezek a gyermekek, akik a BDS-ében ilyen-olyan okok miatt nem sportolnak, sportolhassanak tovább, mert eddig őket a BDS-ében sportolóként egyébként az önkormányzat támogatta. Tehát meglátjuk, hogy milyen kérdés merül még föl. Köszönöm szépen. A képviselő asszony nem válaszolt a kérdésre. Milyen ismerettség vagy milyen kapcsolatban van a... Elmondom természetesen, Palágyi Gergely az Egyesület edzője, aki a Budaörsi Diáksport Egyesület edzője is volt 3 évig, eddig. Ő a húgomnak a férje, ezért is tudom, hogy pontosan milyen munka zajlott itt az elmúlt 3 esztendőben. Akit ő fölvett az Egyesületbe Árendás Péter, vagy akár Besz György, vagy Stif Nándi. Az egyik őjük a tornatanáron volt a második részben, de külsős bizottsági tag a BF-be egyébként Tóth Béla, aki meg az igazgatón volt ebben az iskolában. Vagy egy kisvárosban azt feltételezni, hogy erről szól a kérdés, azt majd messze menőkig visszautasítom, és pont az a I.S. Gyula gimnázium igazgató ura Árendás Péter volt, gondolom, aki fölvette a Budaörsi Diáksport Egyesületbe Palágyi Gergelyt, mint edzőt, ő akkor is pontosan tudta, mert a húgom is abba a gimnáziumba járt, hogy ő egyébként valóban az én sógorom, de nem a férjem, ő az én húgomnak a szíve választottja, és kikérem magamnak, hogyha erre a szintre visszük le a beszélgetést. Köszönöm szépen. Hát ki is kapja képviselő asszony, méghozzá kamatostul, tudnék az, hogy nagy hangon handabandázunk testületülésen, az rendben van, de a törvények tisztelete az mindenki számára kötelező. Szeretnék idézni az önkormányzati törvényből. A képviselőtestület döntéshozatalából kizárható az, akit vagy akinek a hozzátartozóját az ügy személyesen érinti. A települési képviselő köteles bejelenteni a személyes érintettséget. A kizárásról az érintett települési képviselő kezdeményezésére, vagy bármely települési képviselő javaslatára a képviselőtestület dönt. Záró rendelkezések. Közeli hozzátartozó, nem olvasom fel mindegyiket.
rokona, testvére, valamint a testvér házattársa vagy bejegyzett élettársa. Képviselő asszony törvényt sértett, nem jelentette be azt, hogy hozzátartozója. Egy remek receptet mutatott itt föl, nem kell teljesítmény, nem kell semmit bemutatni. Elég, ha az ember, egy képviselő hozzátartozója hozzon létre egy egyesületet, bejegyzik abban a hónapban, és abban a hónapban azonnal adnak neki pénzt. Elmondják azt, hogy milyen nagyszerű, magasztos célról van szó, miközben miről beszélünk? Itt van Budaörsön a Diáksport Egyesület. Ez a Diáksport Egyesület egyébként a képviselőtestet korábban számtalanszor elfogadta és kijelentette azt, hogy párhuzamosságokat nem finanszíroz. Na most aki azt merészeli ebben a teremben mondani, hogy itt nincs párhuzamosság, az vagy rosszindulatú, vagy hazudik. A Budaörsi Diáksport Egyesület edzője a számtalan megyei díjat kapott legjobb edzőként, az általa edzett gyerekek közül számtalan országos bajnok került ki, és egyébként az elmúlt évben a BDS-e kapcsán az I. és Gyula Gimnázium Pest megye legjobb sportolási eredményét nyújtó intézménye lett. Ennek akar valaki a rokona kapcsán, amit egyébként törvénysértő módon nem jegyez be, nem jelent be, konkurenciát teremteni. Én ezt mélységesen fölháborítónak tartom. Ennél már csak az a felháborítóbb, amire utaltam. Semmi másról nincs itt szó az előző napirendnél, meg a mostani napirendnél, mint megvásárolni a Jobbik szavazatát azokhoz az előterjesztésekhez, amit a Fidesz esetleg megállapodás alapján nem tud tisztességesen megállapodáson keresztül a testülettel elfogadtatni. Én ezt tartom vérlázítónak, példátlannak, és ezzel majd a fideszeseknek kell elszámolni a lelkiismeretük tekintetében. Konkrét ügyben egyébként pedig képviselőasszonynak fölhívom a figyelmét, hogy törvényt sértett, és ez szégyenteljes, ilyen még nem volt a testület életében soha. Én szeretném kérni a témától azt, hogy valamit mondjon erre, mert egyfelől, ha jól tudom, akkor vezető tisztségviselője a rokona. A jegyző úrtól kérdezem, hogy akkor ez így összeférhetetlen-e? Tehát a szavazás összeférhetetlen. Magyarul vagy nem szavaz róla, vagy visszakéri, vagy nagyjából ezek a lehetőségek, igaz? Jó, akkor szeretném majd kérni az előterjesztőt, hogy valamit Jegyző csinálj. úrtól egyébként én is kérnék állásfoglalást lévén nem gazdasági tehát nem gazdasági cégről van szó, nem ez egy sportegyesület. Én szerintem ez itt a szabályozás nem teljesen pontos. Nekem az a dolgom, hogy lehetőséget teremtsek, amennyiben tudok a testület támogatásával sportolói tevékenységre. Ha ez nem szeretnék többen most belemenni. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Jegyző urat szeretném kérdezni, a szabályozás, ami szerintem teljesen egyértelmű, az ugye nem gazdasági összeférhetetlenségről szól, mert azt mondja, hogy akinek a hozzátartozóját az ügy személyesen érinti. Ez nem gazdasági összeférhetetlenség, ez egy kogens törvényi szabályozás, ami azt mondja, hogy ha bárkit bármilyen módon közeli hozzátartozóján keresztül érint valami, akkor az szerint kell, hogy eljárjon, nem gazdaságiról beszél, tehát ez nem értelmezés kérdése. Jól gondolom, jegyző úr? Köszönöm szépen. Ezt akkor én jól gondolom. Azt meg különösen gondolom, jól gondolom, mert nem jól gondolom, hanem tudom, hogy az, hogy egy képviselő bejelenti a törvényi kötelezettségének megfelelően, mert hogy a törvény itt is egyértelműen fogalmaz, köteles bejelenteni személyes érintettségét. Ehhez ugye, Gergő, nem kell nyelvésznek lenni, hogy ezt a mondatot értelmezzük. Hogy a képviselő a testületi ülésen az ülést levezető elnöknek, mert az nem a holdból, meg jóslatokból tájékozódik, meg jegyzőkönyvekből, hanem az adott ülésen a képviselők nyilatkozataiból és az előterjesztésből. Én sehol nem találkoztam azzal az előterjesztés kapcsán. De a probléma nem ott van, hogy érintett egy előterjesztésben a képviselő, a probléma etikailag ott van, hogy ő maga az előterjesztő. Hát álljon már meg a fáklyás menet. Szándéknyilatkozat. Budaörs város önkormányzat képviselőtestületének döntése alapján
legkésőbb 2013. június 4-én ehelyütt Trianon emlékművel lesz gazdagabb Budaörs városa. Az emlékmű a magyar nemzet megmaradását és összetartozását hivatott jelképezni. Magyar az, akinek fáj Trianon, mondta I. Gyula. A kapszulába elhelyezzük ezt a szándéknyilatkozatot, egy Nagy Magyarország térképet, és amit említett az előbb elnökasszony, a családi fotóit. A kapszulába elhelyezzük ezt a szándéknyilatkozatot, egy Nagy Magyarország térképet, és amit említett az előbb elnökasszony, a családi fotóit, és amit említett az előbb elnökasszony, a családi fotóit. Elbuzdulva az, hogy megtudtam, hogy képviselőasszony családi fotói kerültek bele az alapkőbe, azért azt remélem, hogy nem képviselőasszony fogja ábrázolni a trianoni emlékmű, mert akkor már bajban leszek. A bevezető előadást követően sorra kiszólították a budaörsi jobbikos képviselőket, akik esküt tettek a hallgatóság előtt. Én, Pály István, a Jobbik önkormányzati képviselőjelöltje, a Szent Koronára esküszöm, hogy a Jobbik Magyarországért mozgalom önkormányzati képviselőjeként csak és kizárólag nemzetemet, magyar hazámat, és Budaörs boldogulását fogom szolgálni. Képviselőasszony törvényt sértett, nem jelentette be azt, hogy hozzátartozója. Egy remek receptet mutatott itt föl, nem kell teljesítmény, nem kell semmit bemutatni. Elég, ha az ember, egy képviselő hozzátartozója hozzon létre egy egyesületet, bejegyzik abban a hónapban, és abban a hónapban azonnal adnak neki pénzt, elmondják azt, hogy milyen nagyszerű, magasztos célról van szó.